Sziasztok, én Agmarci vagyok, és Benedek Lilivel fogunk beszélgetni az elkövetkezendő időben, aki a Hangszintérművészeti Szakgimnáziumnak az alapfokú énektanára, és most töltöttél kint, ha jól tudom, 3 hónapot Oszakában a világkiállításon, ahol a magyar pavilont képviselted, és köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szia! Sziasztok, igen, így van. Köszönöm, hogy itt lehetek. Hogy érzed magadat itt most, ebben a körben? Milyen hazaérni? Milyen volt ez a kiállítás? Hogy érezted magadat? Hogy indult ez az egész, így igazából az elejétől a végéig? Hogy erre téged megkerestek, vagy jelentkezni kellett? Hogy válogatók voltak-e? Hogy ezt hogy kell elképzelni? Úgy indult az egész, hogy egy plakátot láttam igazából a Facebookon. Az első énekesnőket a Zeneakadémia népzene tanszakáról választották ki. 21-en képviseltük így az egész év folyamán az országot, és én már így az utolsó periódusokban kerültem bele, amikor már csak pár énekesnőt kerestek, úgyhogy így egy picit még szorosabb volt talán így a verseny azok közül, akiket a végén választottak ki. Ebben a 3 hónapban, amikor én voltam kint, 7 énekesnő volt összesen kint a magyar pavilonban, és így váltásokban énekeltünk. Nagyon nagy megtiszteltetés volt, és szakmailag, meg emberileg is nagyon nagy mérföldkő így az életemben, úgyhogy erre most nagyon büszke vagyok. Milyenek voltak a próbafolyamatok? Mikor derült ki, mit kell majd énekelned? Milyenek lesznek a műsorok, hogy végtére is mit kell csinálni? Azon kívül, hogy beválogattak, és mehetsz te is Oszakába. Több castingon kellett részt vennünk, ahol már így a népzenei iránnyal foglalkoztunk. Számomra ugye ez azért volt egy picit furcsa vagy más, mert alapvetően én inkább könnyű zene irányában mozgolódom, és a népzene az igaz, a kezdetekkor így része volt az életemnek, de manapság már nem annyira. Úgyhogy ezért külön kihívásnak éltem meg, hogy népzenészekkel együtt veszek részt castingokon, de talán pont ezért volt egy picit különlegesebb az én előadásom, mert valahogy más ízzel közelítettem ezt meg, és ahogy lementek a castingok, beválasztottak, felhívtak, hogy szeretnének velem dolgozni, onnantól elindult egy koreográfia, táncpróba folyamat, ahol megtanultuk, hogy a Dómban majd mi lesz a produkciónk. Az elején ez is nehezebb volt, mert kint már forgószínpadon ment a produkció, porttal, nagy jelmezzel, és itthon erre még nem igazán volt lehetőségünk, hogy ezt tényleg így megtapasztaljuk és így gyakoroljunk. Úgyhogy emiatt egy picit talán nehezebb volt, de összességében aztán kint, amikor már megérkeztünk, akkor gördülékenyen mentek a kinti próba folyamatok. És apropó kihívás, melyik volt a nagyobb kihívás, a szakmai része, vagy alapjáraton az, hogy kint laktál 3 hónapot, és a kiköltözés, a kimenetel, vagy így ebben az egészben mi volt a legnagyobb kihívás? Szakmailag az a része volt kihívás, hogy pszichésen minden alkalommal ugyanolyan felkészülten énekeljek. Összesen 532-szer énekeltem el ezt a negyedórás műsort. Így a végén megkaptuk a mindenki, hogy hányszor. Úgyhogy itt jól jött a jazzista énem, hogy talán egy picit mindig megújult, frissült az, ahogy hozzáálltam, mert minden előadáson más embereknek énekeltem, próbáltam így hozzáállni. Egyébként az, hogy kint laktam, talán egy nagyobb változást hozott az én életemben, és nehezebb volt. Főleg az a mentalitás, vagy az életvitel, amit a japánok élnek, az volt számomra nagyon távoli, vagy nagyon más. Én nem igazán ismertem előtte a japán kultúrát, sem azt, hogy mi az, amivel ők így élik a mindennapjaikat, de a környezetemben több olyan kollega is volt, akik tudatosan szeretik ezeket a japán stílusú, akár animéket, mangákat, vagy úgy az életvitelükben ez így jobban benne van, hogy akár japán nyelven tanulnak. Számomra ez egy teljesen új élmény volt, úgyhogy inkább az életvitel volt egy picit talán így nehezebb megszokni. Így, ahogy összefoglaltad, hogy tapasztalatokat szereztél, mint szakmailag, mint az életviteledben, visszatérnél, hogyha újra jönne egy ilyen lehetőség, vagy újra csinálnád ezt a 3 hónapot? Jó kérdés. Talán igen, de nem biztos, hogy Japánban.
Tehát a Japánból nekem így elég volt ez a 3 hónap. Ilyen kerek egész érzést adott. Ez az időszak elég volt arra, hogy felfedezzem így az országot a környéken. Én Oszakában laktam, de Tokióba, Narába, Kiotóba is többször eljutottam, úgyhogy volt szerencsém azért kirándulni is. Meg már így jobban beleláttam. Ennyi idő talán pont elég arra, hogy úgy életvitel szintjén is be tudjon illeszkedni az ember, és az az igazság, hogy úgy jöttem haza, hogy ez így pont jó és elég volt, és jó nekem itt Magyarországon. Mondtad ugye, hogy 532-ször léptél föl. Hogyha ezt napra lebontjuk, hányszor léptél föl? Tehát hogy volt egy fix menetrend, hogy volt egy napod így kint a reggeltől estig körülbelül, hogy mi volt így a menetrended? Heti bontásban kaptuk meg mindig az aktuális beosztást. Egy héten 4 fix munkanapunk volt, és akkor egy nap 11-szer vagy 14-szer énekeltem el körülbelül. Ezt úgy kellett elképzelni, hogy reggel bementem, akkor már elkezdtem csinálni a sminkemet, a hajamat, felöltöztem, felrakták ránk a portot, és akkor lement mondjuk egy 1,5 órás blokkom, ahol folyamatosan körbe-körbe engedték be mindig az embereket, és akkor indult újra így 4 óránként a műsor. Aztán volt egy kis szünet, és aztán megint előről kezdődött az egész beöltözés, lement a műsor, és akkor utána nagyjából egy véget ért egy nap. Ugyanazokat a dalokat énekelted mindig minden 4 órában. Mennyire lehet az 532. végére megunni ezeket a dalokat, amikor már itt tényleg kívülről fújja az ember, hogyha így meghallod ezeket a dalokat azóta is, akkor így van benne olyan, hogy úristen, hogy ezt hallom már mindenhonnan, és hogy itt tényleg így a végére így már nem is az, hogy unalmas, hanem hogy nem volt túl monoton az egész. Úgy gondolom, hogy ha olyan beállítású letnék, vagy lettem volna, akkor nagyon, nagyon meg lehet ebben fáradni, de őszintén én annyira élveztem ezt az egész helyzetet, hogy ott az a gyönyörű színpad, nagyon jó profi technika volt körülöttünk. Egyébként a hangtechnikusokat sajnáltam, mert ők ugye oké, hogy én ennyiszer énekeltem el, de ők 21 énekesnővel egész évben dolgoznak, tehát ott 8000, 5000, valami ilyesmi a szám, tehát ahhoz képest nem is olyan vészes ez az 500 pár. Nem untam meg, nem. Próbáltam mindig megfogni épp a jelenben levést, és azt, hogy most mi történik. Én sem mindig ugyanolyan lelkülettel énekeltem. Volt, hogy felsírt egy kisbaba, volt, hogy a szemembe vakusztak, volt, hogy sérült emberek jöttek, és akkor nekik énekeltem. Volt, hogy a volt japán miniszterelnök jött be, és privát sót adtam neki. Tehát, hogy voltak olyan momentumok, amik ezt így picit mindig felfrissítették. És akkor volt is olyan, amikor kicsikét így elbizonytalanodtál, vagy izgultál, vagy például az elején izgultál, vagy volt olyan, hogy mondjuk így a 3 hónapnak a fején, 1,5 hónapnál így azt mondtad, hogy azért már jöhetne a vége, vagy lehetne közelebb a vége. Attól függetlenül, hogy mondtad, hogy mindig meg tudtál újulni, tudtad csinálni, és nem volt unalmas, de hogy volt itt, amikor egy kicsikét úgy érezted, hogy ez sok. Vagy amikor izgultál, vagy úgy érezted, hogy ez most biztos jó, hogy itt vagyok, vagy biztos jó, hogy ezt most csinálom? Talán így a közepe felé volt egy olyan érzés bennem, de az inkább így az otthon hiánya, vagy az otthoni barátok hiánya, de szerencsére pont akkor érkezett ki a férjem és édesanyám, és így azért hoztak nekem otthonról egy kis szeretett csomagot, meg bombát, és akkor így tovább tudtam rajta lendülni. Az elején volt izgatottság, azért ott nagyon új volt minden, nagyon hirtelen kellett beállni, így, és viszonylag gyorsan történt meg így a váltásunk, megérkeztünk pénteken, és vasárnap már énekeltem. Tehát, hogy nem volt sok idő lepróbálni a forgószínpadot és a többi. Úgyhogy az első napra arra nagyon emlékszem, hogy ott annyi minden, a fáradtság, az izgalom úgy kijött rajtam, meg a meghatottság, hogy végülis itt lehetek, és hogy ezt csinálhatom. Úgyhogy ott volt, hogy potyogtak a könnyeim, de az inkább már egy ilyen felszabaduló érzés volt, hogy ez tényleg megtörténik. Láttam képeket pár előadásról, láttam, hogy ilyen iszonyú nagy ruhátok volt, mármint, hogy ilyen nem is tudnám részekre lebontani, de így ahogy láttam, ez egy nehéz ruha volt, vagy milyen érzés volt ebben a fellépő ruhában énekelni? Meg nyilván más, mint hogyha az ember mondjuk egy rockkoncerten egy atlétában és egy farmernadrágban énekel, az ezért egy sokkal nehezebb feladat volt még az éneklés mellett is, gondolom.
Igen, és a részeit így megegyezni és tudni is, hogy melyik után mi jön. 3 vagy 4 alsós szoknyánk volt, és arra jött még rá a kötény, a fejünkön a párta. Egyébként nem volt nehéz, nekem az elején az jelentett tényleg egy kihívást, hogy megjegyezzem, hogy mit hova kötök, hogyan lesz szép, hogyan fog úgy esni. Úgyhogy ezek a részek voltak inkább, amik picit kihívást jelentettek, de a végére már ezt is megszoktam. Ugye sok nemzetiségű ember megfordult, ugye gondolom a magyar pavilonban, sőt még talán egy vlog videót is néztem egy influencertől, ahol elmondták, hogy ez egyik leglátogatottabb a magyar pavilon, és ha jól tudom, volt is étterem is, több kiállítás, ugye, és akkor ugye volt ez a forgószínpados dolog. Hogyan fogadta a különböző nemzetiségű emberek a magyar zenét? Nyitottak voltak-e rá, de főleg a japán emberek hogyan viszonyultak a magyar zenéhez? Nagyon szerették, és próbáltunk is arra nagy figyelmet fordítani így a műsor összeállításnál, hogy a japán zenéhez is tudjunk kapcsolódni, mert a japán és a magyar zenei kultúra és a népzenénk azért viszonylag közelít egymáshoz, főleg a pentaton hangsorok miatt, nekik is azért nagyon alapvető ez. Úgyhogy emiatt talán még jobban is érezték közelebb magukhoz a mi pavilonunkat, talán ez is benne van, hogy miért volt az egyik leglátogatottabb. Valóban sokan jöttek, hosszú-hosszú sorokat álltak végig, volt olyan, hogy 5-6 óráig álltak sorba, mert annyira nem tudtak bejutni. Volt-e lehetőséged végigjárni egyébként a világkiállítást, vagy munka mellett nem volt erre gondolom időd annyira? És a másik pedig az, hogy gondolom ki akartál próbálni más ételeket, más kultúrákat. Jobb a japán konyha, mint a magyar egyébként? Azt mondták a kollégáim, hogy szerintük én voltam az egész házban így a legtöbb pavilont megnézni, mert hogy valóban nem sok időnk jutott erre, de én volt, hogy rááldoztam szabadnapokat, mert én azért mentem ki, hogy világot lássak, és hogy így felfedezzem ezt a környezetet, meg a többi országból esetleg kapcsolatokat szerezzek, és szerencsére erre volt is lehetőségem, volt egy ilyen kis pecsétkönyvünk, ahol minden országban jártunk, gyűjtöttem a nyomdákat, és egy ilyen kis útlevél összejött a végére, hogy milyen sok helyre eljutottam, és volt egy ilyen játék, amit kitaláltam, hogy minden ország emberével próbálok beszélni, hogy az ő nyelvén hogy van az, hogy szeretlek. És akkor így megtanítottuk egymásnak ezeket a kifejezéseket, úgyhogy tényleg így Togóból, meg Malajziából, meg 1000 millió helyről most már így gyűlt a kis listám. A japán ételek kapcsán nekem nem az lesz az igazi, nem az lesz a szívem vágya, én inkább ez a mediterrán és magyar konyha vagyok, azokat szeretem, de nagyon jó volt megkóstolni egy csomó különlegességet, direkt úgy mentem ki, hogy nem leszek finnyás, mindent meg kell kóstolni, az osztrigától, a tintahalon át, minden tényleg, ami él és mozog, ők ugye nagyon a tenger közelében vannak, tehát, hogy friss tengergyümölcsei voltak mindig, sokféle zöldséggyümölcs, rizs, de például érdekes tapasztalás volt, hogy a répát, a krumplit ők egyesével árulták becsomagolva. Volt olyan, hogy egy darab mandarin, egy lefagyasztott mandarin volt így egy kis zacsiba megvehető. Tehát, hogy nagyon sok olyan furaság volt, ami nekünk tök természetes, hogy kilóra veszem a krumplit, őt meg egyesével szemenként. Mi volt, ha választhatnál egyetlen egy darab élményt, vagy megtapasztalást, mi lenne az, amit ez alatt a 3 hónap alatt, és itt most bármilyen terület, akár szakmailag, akár emberileg, mi volt az az egy legmeghatározóbb élmény, amit úgy tényleg el fogsz raktározni magadnak életed végéig? Nehéz egyet választani, de most ami így legelőször eszembe jutott, az volt, hogy így egészen az elején, az első előadásokkor volt lement a műsorom, és egy kisfiú így tártkalokkal így rohant felém, mert mindenki ült, tehát hogy nem nagyon szabadott ugye felállniuk, de annyira nagy hatással volt szerintem erre a kisfiúra ez az egész zene, meg az élmény, hogy olyan szép volt ezt így megtapasztalni, és az egész közönség így egyhangulag így mindenki el volt tőle ájulva, és ebből úgy azt, hogy jelen lenni, vagy így ezt vinném el, hogy tényleg így megélni azt a pillanatot, ami történik, és kielvezni a szeretetet, az energiákat, amiket így egymásnak adunk bárhol a világon igazából, mindegy, hogy milyen nyelven beszélsz, érzed így a kapcsolódást, és ez nagyon szép, ezt nagyon jó volt megtapasztalni. Milyen volt így visszatérni, így az első egy heted mondjuk itthon, hogy milyen volt hazatérni, újra így hazaérni
magyar valóságban, már ez nem csúnyán mondva, hogy magyar valóságban, de hogy hazaérni milyen volt? Azt gondoltam majd, hogy ez egy picit nehezebb lesz. Egyébként nagyon pozitívan éltem meg. Úgy tényleg, amit mondtam az elején, olyan kerek egész érzésem volt, hogy úgy lezárult nagyon szépen ez a folyamat, és hogy hazaértem, azt éreztem, hogy de jó, hogy így nagyon jó érzés. Még egy fontos kérdés, ami érdekel, tehát, hogy még egy kicsit visszatérve arra, hogy 532-szer énekelted el ugyanezt a blokkot, hogy bírta a hangod? Mert mondjuk én például, hogyha mondjuk nekem van egy klasszikus énekem, egy zenekarim és egy főtárgyórám egymás után, tavaly ez volt, én a végére kipurcantam, és hogy azért naponta többször fellépni, és ezt lenyomni azért a hangnak is egy elég megterhelő dolog lehet, hogy ezt hogy bírtad, hogy voltak esetleg problémáid ezzel, vagy simán ment? Számomra az volt egy nagy gyakorlat így előttem, mielőtt ez az egész megtörtént, hogy nagyon rendszeresen vannak hotelekben énekesi munkáim, és akkor ott van, hogy akár 3-4 órán keresztül simán végig egybe kell énekelni, és szerintem ezért nem okozott már akkora edzést így a torkomnak, vagy akkora problémát, de mindenképp az kell ehhez, hogy ez is egy izom, amit építeni és erősíteni kell, és a tudatos, mindennapos gyakorlás az abszolút benne van, és hogy megkönnyíti. Volt, hogy előtte azért picit nyilván lazítottunk a torkon, skáláztunk, bemelegítettünk, de hál' Istennek összességében nem volt sem betegségem, sem olyan, hogy nem bírtam volna elénekelni. Új nézőpontba került az életem, az eddigi életem, és egészen apróságokra, mint például az időjárás, hogy de jó, hogy itt nincsenek cunamik. Amíg kint voltam, 2 természeti katasztrófa is történt, és hogy úgy átértékeltem ezt, hogy de jó, hogy itt van szellő, vagy hogy egy védett Kárpát-medencében lakunk. Tehát, hogy ilyen apróságok is akár örömet tudnak okozni, meg az, hogy nincsen tömeg, még egy budapesti tömeg sem akkora tömeg, mint mondjuk Tokióban egy tömeg, és hogy úgy egy picit átkattantam ezekben a dolgokban, meg az, hogy itthon lettek, a szeretteimmel leltek, az mindenképp jó érzés volt, és ez a hét arról is szólt, meg aztán belecsöppentem a tanévnyitó értekezletbe, jöttem Bodajkra, meg a tanítványaimmal felvettem a kapcsolatot, elkezdődtek a régi munkahelyemben a koncert és énekléses munkáim. Ezek a tapasztalatok akár a pedagógusi munkádban tudnak-e neked segíteni? Az a része például nekem nagyon szimpatikus volt, hogy kint a karaokizásnak mekkora kultúrája van. És az, hogy ők eljárnak csapatostul énekelni munka után, ez egy esti program, és mindenki önfeledten énekel, nem érdekel senkit, hogy ki hogyan, nincs annyi feszkózás ebben a részében, és ezt így a zene szeretetét, meg ezt a fajta gyakorlást így tök szívesen átültetném így az itthoni növendékeim fejébe is, hogy nyugodtan menjetek, és nincs mitől félni, tényleg ez egy élmény, ez egy öröm, a zene amúgy is egy gyógyító dolog, és hogy bátran használjátok a mindennapokban. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat, és meséltél magadról is, és az élményeidről is, és nagyon csodálatos tanévet kívánok, és türelmet a diákokhoz, mert néha kell, és csak magamból indulok ki. Köszönjük szépen! Köszönöm én is, hogy beszélgethettünk, nagyon jól éreztem magam.